van ez a kábel, amit látják teljesen összetekeredve. Úgyhogy ezt bele fogom ide rakni ebbe az üres tálba. Kint hagyom ezt a szélén, mert azt nem állti meg úgy ezt ott kint hagyjuk enni egy kicsit. És akkor kapcsolja. Úgy még. Na és most ezt megesszük. Gyere, Smöre, gyere, Smöre.